Legalizáld a borból a minőséget, legalizáld. Szervezés, folyamatos ingázás és rendszeres kóstolás, így telnek egy vérbeli borász mindennapjai. Ő Lackó Gábor, a Szent István Korona borászfene gyereke, az Irsai Olivér aranyérmes nagymestere. Szenvedélyes borkészítő, akinek a borversenyek mellett még arra is maradt ideje, hogy bevezessen minket a borkészítés fortéjaiba, és könyörtelenül leszámoljon a tévhitekkel. Bizonyára önök is kíváncsiak rá, hogy létezik-e díjnyertes, mégis megfizethető bor. Nem sokára választ kapunk, de Gábor előtte még ellenőrzi a leszüretelt termést, amelynek minden szőlőszeme a Szent István Korona borászat valamelyik palackjába kerül. A szüretelőgépnek hatalmas az étvágya, de a mennyiség és a minőség itt egyenes arányosságban állnak. Azt is meg tudod mondani, Gábor, hogy egy fordulóval hány palack borra elegendő szőlőt tudtok leszüretelni? Oldalanként 10-10 mázsa szőlő fér el benne, ami azt jelenti, hogy durván, hát nagyságrendileg 1000 palack bor. Alig kezdődött el a szüret, a frissen leszedett szőlő útja máris a Pázmándi présházba vezet. Ahogy a gyümölcs a teherautóról a feldolgozóba kerül, elkezdődik az a több lépcsős folyamat, ami bogyóból ízletes bort varázsol. De mi is történik itt valójában a szőlővel? Egy csiga beleüríti a bogyózó zúzóegységbe, és utána egy cepre szivattyún keresztül betároljuk a présházba, illetve hát a présbe természetesen. Ezután a bor ezekben az óriási acéltartályokban erjed. Amellett, hogy ezzel időt és így pénzt takarítanak meg, a friss fehérborok, mint például az Irsai Olivér vagy a Chardonnay jobban érzik magukat, ha nem éri őket levegő. Ez az úgynevezett reduktív technológia lényege, de mit is jelent ez pontosan? Hogyha félbevágok egy almát, akkor először egy ilyen nagyon gyümölcsös, szép illata van, és ahogy a levegővel érintkezik, és az oxigén eloxidálja az almát, elbarnul, és nem lesz olyan finom illata. Na most erre kell törekedni ezeknél a boroknál is, hogy azt az illatot őrizzük meg, mint amikor félbevágjuk az almát. Nyilván nem almáról beszélünk, hanem a szőlőnek az elsődleges zamatait kell megőriznünk. Ha már a zamatnál tartunk, ebben a dugónak is van némi szerepe. Miért éppen a műanyag? Azért esett a választás ezeknél a boroknál a műanyag dugóra, hogy az a gyümölcsösség, frissesség hosszú távon, hosszabb távon megmaradjon a borban. Például egy év múlva is, amikor Gábor és munkatársa az új szüretet ünneplik egy palack 2011-es Szent István Korona Irsai Olivérrel. Finom. Remélem, hogy ilyen lesz az idei is. A jó évjárat kulcsa ugyanis az időjárás és a megfelelően gondozott szőlő. Mindkettő jól alakult idén, így Gábor joggal bizakodó az idei évjárattal kapcsolatban is. Láthattuk, hogy több száz hektárnyi termőterületnek, a szüret módjának és a szakértelemnek köszönhetően lehetséges, hogy friss, gyümölcsös bort vásárolhassunk megfizethető áron. Viszont a sok borfajta mellett tudjuk azt is, hogy melyiket milyen ételhez fogyasszuk. Gábortól szerencsére erre is választ kaphatunk.